A Wozsiński Mór megyei múzeum nem csak történelmi emlékeket őriz, hanem az irodalmi hagyományokat is gondozza. Emellett teret biztosít a kortárs irodalom a megyéhez fűződő képviselőinek is a bemutatkozásra. A helyszín Szekszár-Tolna megye olyan jelentős irodalmi hagyományokkal rendelkezik, ami egy közgyűjteményi intézményt is arra kötelez, hogy ezeket a helyben meglévő tárgyi emlékeken túli hagyományokat ápoljuk. És nem csak feltétlen az ősöket, a régi íróknak az emlékét jelenti ez, hanem minden olyan íróembert, költőt, aki Tolna megyéhez kötődik. Halmai Róbert esetében ez hatványozottan igaz, hiszen a most megjelent Nagyapám című kötete részben Szekszárdon íródott, amikor ő még itt a Művelődési Központ igazgatójaként tevékenykedett. Másrészt pedig hát magában a könyvben is nagyon sok Tolna megyei vonatkozású dolog jelenik meg. Úgyhogy azt gondoltuk, hogy egy ilyen könyvemutató, ami azért nem teljesen szokatlan a múzeum életébe, teljesen beleilleszkedik. Halmai Robert 2 évig vezette a Babits Kulturális Központot, miközben a Csendes Pillanatokban írt. Nem most kezdte a tollforgatást, alapvetően költőnek indult, és lassanként vált íróemberré. Én igazából tínédzserkorom óta mindig is írtam, eleinte verseket, persze szerelmes verseket, és akkor általában úgy szokott lenni, hogy amikor ebből kinő az ember, akkor dől el, hogy író lesz-e vagy sem. Hát úgy tűnik, én kinőttem belőle, mert most októberben megjelent az első könyvem Nagyapám címmel. Nagyapámat én ugye nem ismertem, ez a könyv fűszövegéből, meg alap szinopszisából is kiderül, és régóta terveztem, hogy megírom az ő történetét, így ismeretlenül is, és akkor jött egy olyan személyes élethelyzet, amikor elkezdtem írni szövegeket, ezeket akkor még nem tudtam, hogy nagyapámról fognak szólni, és így szép lassan, ahogy jöttek a szövegek, egyre inkább nagyapám került a középpontba, és lettek az ő történetei az én történeteim. Tulajdonképpen szereztem magamnak egy nagyapát, valóban én csak kiskoromban találkoztam vele egyszer, Ausztriába emigrált, és hát megteremtettem a könyvemmel azt a személyt, aki az én nagyapám lehet. A Nagyapám egy családregény, ám a nem annak a klasszikus formája, hiszen különálló történetek alkotják. Ez egy játék, mondja az alkotó, térben és időben. Ahogy említettem is, egy személyes élethelyzet hozta, hogy elkezdtem írni. Így az én történeteim is benne vannak, de természetesen azok a családi anekdoták, mesék, mendemondák, amiket vasárnapi ebédkor, vagy csak úgy a kertben kapálás alatt mesélgettek szüleim nekem, és így állt össze a történet. Szerintem a családtörténeteket nagyon sokan szeretik mai napig is, tehát vannak olyan zsánerek, műfajok, amiket az emberek előszeretetten olvasnak, és a krimik különböző manapság utópikus, disztópikus történetek mellett a családregényeket is nagyon sokan szeretik, hiszen mindenkinek van családja, és mindenki szeret más család történeteibe is belelesni, bele kukucskálni. Az ember szeret mesélni ezt a talán ősidők óta az emberben lévő késztetést élem meg újra és újra, mondjuk amikor a ősemberek a tűz mellett ülve meséltek különböző történeteket, vagy a népmesék, ahogy keletkeztek, hát én is így szeretek mesélni. Hogy író vagyok-e, vagy egy ember, aki könyvet írt, a jövő zenéje, válaszolt a kérdésre. Ötleteim vannak a folytatásra, de persze ez a kiadótól is függ. 3 olyan dolog foglalkoztat, mely papírra vethető. De hogy mi lesz belőle, az a jövő kérdése.